Gondi is, pálya. meg Olyan, mint mondjuk itt a mamánál. igen, ez a kis játszótér. Hova? Ja, haza. Ó, ki akartam Ja, szállni. nem, még nem végeztünk. Még nem végeztünk. Én már, igen, már teljesen jó. Hova megyünk? Már nem fogunk átérni, úgysem. Ja, leves. Nem borul ki. Mi az? Mi van? Látod magad a tükörbe? Aha, az Olyan egy videót láttam, hogy a kényszer. Lengyelországban szondáztatták a sofőröket, alkoholszonda, és akkor jobbkormányos volt az autó, és akkor itt ült az utas, és Aha. akkor azzal fújatták meg. Ó, mehet. Ó, mehet. Igen. Vezető. Ó, Jobbkormányos volt az igen. autó. Angliában használják. Lengyelországban volt csak. Tudom, de Igen. a jobb kormányos autók. Jaj. Jó, a Deutsch Tamás Angolja? beszél. Angoliát. Igen. Ó, Hát benne van a nevében is, hogy Deutsch. igen, Német. hát, de miért nem mondta magyarul? Úgyis elfogadták volna. Nem tudom. Fú. Ő. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. de ez szörnyű. Ez mit csinál? Hülye. Ez normális. Hát nem. Hát Semmi. balra jeleztem. Ez meg itt elkezdett előzni. És hogyha neki megyek, nem normális. Életben. Na majd ezt